Sziasztok, ebben a videóban nyitogatást fogunk rendezni. Elsőnek kezdjük is a Pro Pass nevű egy Stardropunkkal. Nyissuk ki. Mythic Stardrop. Na, arról neki. És 3, 2, 1. Bum. Langezsit. Na, az jó lesz. Köszönjük szépen. Most megyünk a shopos 2 Stardropra. Ugye így néz ki. Ó, ez olyan, a Macharin Open. Majdnem nem. Nem olyan, de... Ja. Nézzük ki a két Stardropot. Bam, bam. Rare. És bum. És rare. Na. Ó, jó. Aztán... nézzük meg. Igen, nézzük meg ezeket. Bling. Nézzük. Amúgy ezek ilyen diffús pinek. Igen, az se, az is jó. Sok van belőle. Nekem ez tetszik, ez a pin, meg. Hát kb. Igen az. Igen. Ugye, szerző, de megszerjük kitet, akkor felpussunk 1000 kupára, veszünk Gromot. Ugye, mert ugye itt van, 946 kupán, viszont lebuktam vele. Látjátok is, de a többit felvittem valamire. Igen, őt felvisszük 1000 kupára, aztán jöhet le van. Hogy megszerezzük el. Ó, nem akarom egyből. Hát... amúgy még az a jó, hogy a trofiródot ugye megvitották. Bum. Stardrop. Még ott van még egy Stardrop. Coinok, sok coin, hála Istennek. Az Edgar skin. Na, először elnyomtam, hogy ez jó lesz az Edgar. Ezt az Edgar skint is nézzük meg. Drift Edgar. 3 közül. Igen, ez kb. Ez a kedvencem. Bam. Ez is. Ezt is megszerezzük. Akkor mennünk és éssük be. És akkor meg is van ki. Let's go with legendary case. Let's go. Megnézzük. Kerek, rare. Hop, super rare. Super rare. Mennyi super rare, nem. Elnevezzük super rare, epic, jó. Legendary. Na. Annyira jó lenne egy karakter. Nagyon régen volt karakter, úgyhogy bam! Úristen, mi van? Mi nem ezek? Jó, mindegy, amúgy epic. Pin. Egymást utána szuper. Na, mondjuk egész jó. Következő üzét is meg fogok venni. Pest. Brawl Pass. Mi van? Ez mi?
Az igen. Kinek a iPad-ság? Ez rózsája. Úristen. Két 1000 forintért van egy ilyen. Van egy ilyen. Menő. Alita, hát amúgy nem tudom, milyen jó karakter ő. Legends of the... A Pro Pass-nél. Legendary. Úgy. Ennyi is lesz volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. És miatt van, itt voltam. Sziasztok!